éltek hápi, a kicsi kocsaházba. Kocsamama és a három sárga kiskocsája. Három közül egyik kacsa sose lelte helyét, most is bujkál, leskelődik, rosszban töri fejét. Kacsamama így szólt, háp, háp, elmegyek a boltba, ha jók lesztek, finom árpát hozok a szatyorba. Az a huncut, rossz csontkacsa csak ezt várta leste, s bemászott a kis ablakon, mint a tolvaj este. Mi? Mit látszott? Minek mászott? Ne tegye ezt senki! Elcsente a kuglókokat, kezdte eszegetni. Amíg a két kicsi kacsa künn a réten játszik, ez a huncut a bödönben vígan lakomázik. Jól lakott a falánkacsa, mint egy török basa. Be is szorult a bödönbe, úgy megnőtt a hasa. A kuglófot lopta, ette, jaj, miért is tette? A fabödön semmi áron el nem eresztette. Három kacsa töpreng, csipog, mit lehet itt tenni? Segítségért ugyan hova? Kihez kéne menni? Nincs más hátra, targoncára kell a bűnöst rakni, ha nem akar örökre a bödönbe maradni. Kedves öreg borzbarátunk, nagyba ért bennünket, megfogta a fabödön a kicsi testvérünket. Na, majd én segítek rajta, adta teremtette. A kiskacsát a bödönnel a medvéhez vitte. Mi lesz ebből? Ámul, bámul a másik két kacsa. Hogy fér ki a szűk bödönből a kis torkos hasa? Pedig kifér, érti dolgát jó kovács a medve, a nagy kovács fújtatóval befúj a bödönbe. Hoss, kiröppen a kis kacsa, pedig csöpp a szárnya. Tár meg sem áll, ha egy vén fűz, az útját nem állja. A fa ágál csüng, lóg szegény. Jár a szárnya, lába. Egyszerre csak, pács! Lepottyan a nagy kocsolyába. Megütötte hátát, lábát, fáj ottan, fáj itten. Sürgeti hát testvéreit, menjünk gyorsan innen. Kacsamama megfürdeti egy dézsába menten. Háp, háp, ilyen bajt csináltál, hogy kicsit elmentem. Bekötözik a beteget a feje búbjáig, a sok-sok vastag fújából csak a csőre látszik. Mindenki, aki önző, torkos, utolér a sorsa, míg a többi vígan mulat, ő az ágyat nyomja.